Sziasztok! Ebben a videóban szeretném megmutatni, ahogy az itt látható keretes fűrészgépet egy kicsit üzembe helyezem, de most nemrég vásároltam, de hogy 15 évig egy féltető alatt állt, úgyhogy elég sok javítani való akadt rajta. Sajnos a technika ördöke csúnyán megviccelt, így egy csomó videó felvételem elveszett, úgyhogy egy-két munkát, amit nem tudok megmutatni, azt csak szóban magyarázok el. Egyrészt egy csomó kenési hely található a gépen. Ezek a régi fajta szerencés zsírzókkal voltak ellátva, vagy Stauffer zsírzóval más néven. Azonban több helyen is, ahol most már zsírzógombok láthatóak, ott bele volt törve, vagy ki volt szakadva a menet. Ezeket menetjavító spirállal javítottam, úgynevezett helikál betéttel. Az első komolyabb javítani való, vagyis hát felszerelni való, ez a nyomásmérő óra volt. Ezzel a tekerentyűvel lehet állítani, hogy mekkora erővel nyomja a gép a fűrészlapot az anyagra. Így ehhez kellett esztergálni egy közbetétet, és fel kellett szerelni ezt a nyomásmérő órát. Ami még hátra van, hogy ide az olajbetöltő nyírásra egy nívópálcát kell majd készíteni. Itt ezeket a fém csúszóvezetékeket meg kellett tisztítani. Ahonnan pedig folytatni tudom a videófelvételek bemutatását, az itt lesz. A dugattyúnak ezt a csapját szereltem ki, ugyanis fordítva volt beszerelve, és ezen az oldalon volt a zsírzó, amit szépen ez a kar letört róla, beletört a furatba, és itt a következő videón ennek a betört darabnak az eltávolítása látható. Először azt hittem, hegesztővel kell majd kiszedni, de sikerült anélkül kipányászni belőle, utána pedig majd következik az olajcsere folyamata. Megúsztuk hegesztő nélkül. Úgyhogy jöhet egy kis menettisztítás, és mehet vissza a helyére. Végül a menet használhatatlan volt, így itt is helikálos javításra volt szükség. Ezt most nem mutatom meg, az előbb már mutattam, hogy működik. Most pedig jöhet a rögzítő csavarnak egy furat készítése. Visszaütve a csapot, meggyőződtem itt a furaton keresztül, hogy jó helyen van a furat. Most pedig mehet bele vissza a csavar. Ennek a hegyét köszön egy kicsit lekúpoztam, hogy jól illeszkedjen bele. Ilyenkor azért érdemes egy anyát rátekerni, hogy visszafele kitisztítsa a menetet. Én ezt nem tettem meg, szerencsém van, mert visszamegy a helyére, úgyhogy ez is mehet be. Következő tannivaló itt a másik oldalon lesz, volt itt egy kis fedél, itt látható. Ebből is hiányzik a zsírzó, illetve mivel jó sokáig szabadon volt ez a furat, itt a mögötte lévő golyós csapáját is egy kicsit kimosom féktisztítóját a sűrített levegővel. Aztán pedig megnézem, hogy ez a menet használható a zsírzógombnak, vagy ezt is meg kell betétezni. És akkor újra kenjük azt a csapágyat is. Szerencsére itt a menet használható volt, úgyhogy ez mehet is vissza. Itt körbe zsírral bespréztem a csapágyakat, majd utána a zsírzógombon keresztül még kapni fog bőven.
Következő lépés ennek az állítótekernek a felszerelése. Az jelenleg nem igazán akar rámenni, úgyhogy most egy kicsit reszelővel ráigazítok. Végül nem csak ezzel volt a gond, hanem itt a furat vége is el volt verve. Át kellett eresztem majd a 13-as fúrót. Látszik, itt szinte semmit nem vitt, még ezen a végén zikáltből hozott le belőle. Úgyhogy mehet is fel a helyére. És akkor mindjárt keresünk oda valami kis csapszeget. Végül egy ilyen rugós feszítőszög mellett döntöttem, egy ilyet találtam itthon ebben a méretben. Nem maradt más hátra, mint kicserélni a fűrészlapot. Először le kell lazítani elől a feszítőt, majd pedig a két rögzítő csavart. Még egy lépés maradt, mielőtt a gépet üzembe lehetne helyezni, az pedig az olajcsere. Itt én ezzel már előhaladtam, mert elég komoly művelet volt a leeresztő teknőt alá helyezni, fel kellett emelgetni, és ezen alácsúsztatni. Hát itt látható is, hogy ez erősen szükséges volt. Nem éppen úgy néz ki ez a trutyét, mint valami hidrolikaolaj. És tele is van vízzel, ami itt az évek alatt kicsapódott a házán. Nem tették könnyűvé az olajcserélőknek a dolgát, és a leeresztő csavar itt bent a kanyarban található. És jó hosszú csavar is, tehát itt a teknőtől ki se fért, elég sokat lehet vele küzdeni. De ez is megvan. Már 2 napja itt van alatt, úgyhogy remélhetőleg mindenki csöpögött belőle, ami ki akart jönni. És akkor mindjárt lehet visszacsinálni a folyamatot, és ez is mehet bele a friss olaj. Egy gyors életkép az emelésről. Kicsit megrövidítettem az olajeresztő csavart,
egy új résztömítéssel már mehet is vissza a helyére. Most a részgyűrű kilágyításával nem foglalkoztam, szerintem így is elég lesz ide. Így ott található egyébként a csavar.